A Norvég Királyság egy észak-európai ország a Skandináv-félsziget nyugati és északnyugati részén. Területe körülbelül 4-szer nagyobb, mint Magyarország, lakosainak száma ehhez képest viszonylag alacsony, alig 5,6 millió fő. Fővárosa és egyben legnépesebb városa Oszló. Norvégia a többi skandináv országgal együtt a világ legfejlettebb térségét alkotja az információs társadalom, valamint az emberi jogok és jövedelmi egyenlőség területén. Az emberi fejlettségi indexe alapján a Föld legfejlettebb állama. Miután Norvégiából és Izlandról is száműzték, a viking Vörös-Erik 985-ben Grönlandra hajózott, ahol megalapította a sziget első települését. Norvégia fővárosa az 1048-ban alapított Oszló. A várost 1624-ben negyedik keresztély dán király tiszteletére Krisztiániára nevezték át. Az Oszló nevet csak 1925-ben kapta vissza. Norvégiában május 17-én ünneplik a függetlenség napját. 1814-ben ezen a napon lépett hatályba az ország új alkotmánya, és vált ki a dán fennhatóság alól. Norvégia ezután personálunióba került Svédországgal, a teljes függetlenségét így csak 1905-ben vívta ki. Egy főre vetítve, Finnország után Norvégiában isszák meg a legtöbb kávét. A norvégok évente fejenként 9 kg őrölt kávét fogyasztanak el. Norvégia egyik az ENSZ 51 alapító tagjának. A szervezet első főtitkára is a norvég származású Trygve Lie volt. A világ legészakibb katedrálisa a Tromsøi arktikus katedrális, amely Norvégiában található, és amelyet 1965-ben kezdtek el építeni, és 1968-ban fejeztek be. Amikor Norvégiában valaki kiad egy új könyvet, az átmegy a norvég művészeti tanács ellenőrzésén, és ha megfelel, azonnal 1000 példányt vásárolnak belőle, amit az ország könyvtárainak küldenek szét, vagy 1500-at, ha gyermekkönyvről van szó. Ezt azért találták ki, hogy így támogassák a kezdő írókat. Norvégiában egyébként nem kell áfát fizetni a könyvek után. Norvégiában a friluftsliv, vagyis a szabad levegőn élés filozófiája nagyon fontos. Az Allemannsretten egy olyan törvény, amely lehetővé teszi, hogy bárhol sátorozhass, amely nincs magántulajdonban. Ennek az a lényege, hogy a természetben való pihenés mindenki számára elérhetővé váljon. A Jan Mayen szigeten található Beerenberg Norvégia egyetlen aktív és egyben a világ legészakibb vulkánja. Utoljára 1985-ben tört ki. A világ egyik legismertebb festményét, a Sikolyt a norvég impresszionista festő Edvard Munch festette 1893-ban. A jó időben szabadban történő sörözésre a norvégoknak külön szavuk van, ez az utepils. A Transparency International minden évben nyilvánosságra hozza a Nemzetközi Korrupciós Indexet, amely a világ 180 országát rangsorolja. Minél hátrább szerepel egy ország a listán, annál korruptabb. 2024-ben Norvégia az 5. helyet szerezte meg, 3 helyet visszacsúszva az előző évhez képest. Az első helyen Dánia, míg az utolsón Dél-Szudán végzett. A Lirdal a maga 24,5 kilométerével a világ leghosszabb közúti alagútja. A sushi talán az egyik legismertebb japán étel. A sushi évszázadokig rizsből és zöldségekből állt. Az 1980-as években Norvégiából terjedt el a lazacos verzió. Napjainkban Japánban a norvég lazacos sushi az egyik legnépszerűbb étel, különösen a fiatalok körében. A norvég származású Roald Amundsen volt az első ember, aki 1911. december 14-én elérte a déli sarkot. Norvégiában eddig 2-szer tartottak népszavazást az Európai Uniós tagságról. Először 1972-ben, majd 1994-ben. A választók többsége azonban mindkét alkalommal elutasította a szervezethez való csatlakozást. Norvégia középső részén található a Hornindalsvatnet, ami a maga 514 méterével Európa legmélyebb tava. A világ boldogságindex felmérése alapján 2024-ben Norvégia a 7. legboldogabb ország volt a világon. A legboldogabbak a finnek voltak, míg a magyarok az 56. helyen végeztek.
1940-ben Németország lerohanta Norvégiát. A megszállók Vidkun Quislinget ültették a bábkormány élére. A háború után a politikust halálra ítélték és kivégezték. A nevéből később melléknév keletkezett. A megszállók érdekeit maradéktalanul kiszolgálókat és velük gátlástalanul együttműködő kollaboránsokat Quislingeknek nevezik. Norvégia területének 37%-át erdő borítja. A jelenlegi uralkodó 5. Harald 1380 óta az első norvég király, aki Norvégiában született. A norvég rendőrök nem hordanak maguknál fegyvert. Talán ebben az is közrejátszik, hogy Norvégia a világ egyik legbiztonságosabb országa, az erőszakos bűncselekmények így viszonylag ritkák. 1978-ban a norvég kormány betiltotta a gördeszkázást az országban, arra hivatkozva, hogy az túl veszélyes a gyerekekre. Az 1980-as években számtalan illegális gördeszkáz csoport alakult Norvégia szerte, hogy titokban hódolhassanak a szenvedélyüknek. A tilalmat végül 11 évvel később, 1989-ben vonták vissza. A norvég szlengben a Texas szó őrültet jelent. Norvégiában szó szerint befagy a pokol. Az országban ugyanis létezik egy Hell nevű város, amely angolul poklot jelent, és ahol szinte egész évben fagypont alatt marad a hőmérséklet. A Hell németül egyébként világost jelent. Norvégiában 1971-ben eltörölték az életfogytiglant, így az országban kiszabható legmagasabb börtönbüntetés 21 év letöltendő. 2020-ban egy New Hampshire-i középiskola diákjai egy 150 cm hosszú műanyag csónakot bocsátottak vízre egy tudományos kísérlet keretében. Azt hihetnénk, hogy ennek nincs semmi hírértéke, és a csónak hamar az Atlanti-óceán hullámjaiban végezte. Ez azonban nem igaz. A csónak ugyanis kelet felé sodródott, és 462 nappal később Norvégia partjainál bukkant fel, méghozzá teljesen épségben. A londoni Trafalgar tér karácsonyfáját 1946 óta minden évben Norvégiából hozzák. A norvégoknak korábban volt egy Troll nevű autómárkájuk, ebből azonban mindössze 5 darabot gyártottak le, amelyek ma az ország különböző múzeumaiban vannak kiállítva. A Troll autókat 1956 és 1958 között gyártották. Egy felmérés szerint Tokió és Moszkva után Oszló a világ harmadik legdrágább városa. Norvégiában 2024-ben a lengyelek alkották a legnépesebb bevándorló csoportot. A 115.414 lengyel az ország lakosságának 2,1%-át alkotta. Norvégia történelmében azonban volt olyan időszak, amikor a lakosság közel 10%-a lengyel származású volt. A sajtvágót a norvég Thor Björklund találta fel 1925-ben. A Nobel-díjakat Svédországban osztják ki. Az egyetlen kivétel a Nobel békedíj. De vajon miért? A rövid válasz az, hogy Alfred Nobel így rendelkezett a végakaratában, és senki sem tudja, hogy miért. Norvégia észak-déli hossza 1752 km, így Oroszországot nem számítva ez Európa leghosszabb országa. A kiterjedése legszélesebb pontján 430, míg legkeskenyebb pontján csak 8,3 km. Az Egyesült Államokban körülbelül 4,5 millióan élnek, akik norvég gyökerekkel rendelkeznek. Ez majdnem annyi, mint ahányan az anyaországban élnek. Norvégia labdarúgó válogatottja egyik annak a 2 nemzeti 11-nek, amely még soha nem vesztett meccset Brazília ellen. Igaz, a 2 válogatott mindössze 4 alkalommal találkozott egymással, amelyből 2 a norvégok nyertek, míg 2 döntetlennel végződött. A másik válogatott Szenegál, amely eddig egyetlen döntetlenre végződött mérkőzésen csapott össze a brazilokkal. Norvégia területének 70%-a lakatlan. A téli olimpiákon Norvégia a legsikeresebb nemzet. 2022-ig bezárólag a norvég sportolók 405 érmet szereztek, így Ausztria és Liechtenstein után Norvégia a harmadik olyan nemzet, amely több érmet szerzett téli olimpián, mint nyárin. Norvégiában 2 alkalommal is rendeztek téli olimpiát. 1952-ben Oszlóban és 1994-ben Lillehammerben.
Az Atlanti-óceán déli részén található Bouvet-sziget Norvégia egyik külbirtoka. A sziget a világ egyik legfélreesőbb helye. A szigetet 1739-ben fedezte fel a francia Jean-Baptiste Charles Bouvier de Lozier kapitány. Mivel a területe 93%-át jég borítja, emberi letelepedésre teljesen alkalmatlan. 1927-ben néhány tengerész eltöltött itt pár napot, hogy Norvégia jogot formálhasson a területre, amelyet végül 1930-ban meg is kapott, bár valószínűleg azért, mert senkinek nem kellett. A Norvégiához tartozó Spitsbergákon található Longyearbyen városában nem lehet eltemetni a halottakat. A településen a talaj állandóan fagyott, ezért a testek nem bomlanak le. Sőt, a korábban eltemetett testek is konzerválódnak, így még influenza vírusokat is találtak bennük az 1918-as spanyol nátha járványból. A hatóságok attól félnek, hogy az ilyen vírusok újra aktívvá válnak. Ha valaki mégis itt halna meg, a holttestét visszaszállítják Norvégiába, hogy ott hamvasszák el. A településen ugyan van egy apró temető, de már évtizedek óta nem temettek el ott senkit.